Jöjjetek, örvendezzünk az Úr előtt, újjongjunk a mi teremtő kősziklánk előtt, menjünk eléje háladással és örvendjünk neki énekszóval, mert nagy Isten az Úr. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, az ő fiától, a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól, a Szentléleknek áldott közösségében. Amen. Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket, testvéreim, gyönyörű szép hóesésben érkezhettünk ma az Isten tiszteletre, akiknek megadatott az, hogy el tudjanak jönni. A többieknek is adatik a gyönyörű hóesés, akik az interneten keresztül tudnak bekapcsolódni, őket is nagyon nagy szeretettel köszöntjük. Ők az otthon melegéből, vagy a munkahelyükről valahonnan élvezzék a hóesést, és legyenek részei ennek az istentiszteleti közösségnek. Magasztaljuk együtt a mi Urunkat, Istenünket, a 117. énekünket, ezt a Zsoltárt fogjuk énekelni. Foglaljátok el a helyeteket, testvérek, és folytassuk Isten tiszteletünket énekszóval. Tovább a 204. dicséretet énekeljük mindegyik verszakával. Szép napodat, nékem is
A mi segítségünk az Úr nevében van, aki teremtett, megtart és bölcsen igazgat mindeneket, akit megillet minden dicséret, dicsőség, tisztelet és hálaadás, most és örökkön örökké. Amen. Hallgassátok meg, testvéreim, Isten igéjét a Zsoltárok könyvéből. Egy nagyon szép imádság ez. Úgy van a Zsoltár felirat, hogy öreg ember könyörgése. Hát adja Isten, hogy mindannyian megélhessük azt, hogy majd megöregszünk, és akkor is elmondjuk ezt az imádságot, de hadd legyen ez most öregnek és fiatalnak közös imádsága, hiszen erre adta Isten az ő igéjét. Hallgassátok hát figyelmesen, nyitott szívvel a 71. Zsoltárt. Hozzád menekülök, Uram, ne szégyenüljek meg soha. Ments meg, szabadíts meg irgalmasan. Fordítsd felém füledet és segíts meg. Légy erős kősziklám, ahová mindig fölmehetek, melyet segítségemre rendeltél, mert te vagy az én sziklaváram. Istenem, ments meg a bűnösök kezéből és az álnok és erőszakos emberek markából. Mert te vagy, Uram, reménységem. Te vagy, Uram, bizodalmam ifjú korom óta. Te voltál támaszom születésem óta. Te hoztál ki anyám méhéből. Téged dicsérlek szüntelen. Sokan csodálkoznak rajtam, mert te vagy erős oltalmam. Szám dicséreteddel van tele, dicsőítelek minden nap. Öreg koromban se vess el engem. Ha elfogy az erőm, ne hagyj el. Mert ellenségeim azt mondják rólam, akik életemre törnek, így tanácskoznak, elhagyta őt Isten. Üldözzétek, fogjátok meg, mert nincs, aki megmentse. Ó Isten, ne légy távol tőlem, Istenem, siess segítségemre. Megszégyenülve vesszenek el, akik ellenem támadnak. Boríts a szégyen és gyalázat azokat, akik vesztemre törnek. Én pedig szüntelenül remélek, és folyton dicsérlek téged. Igazságodról beszél a szám, és szabadító tetteidről minden nap, bár nem tudom felsorolni őket. Az Úrnak, az én Uramnak nagy tetteit hirdetem. Egyedül a te igazságodat emlegetem. Istenem, te tanítottál ifjú korom óta, mind máig hirdetem csodáidat. Istenem, ne hagyj el, késő vénségemben sem, míg csak hirdethetem hatalmadat, nagy tetteidet a jövő nemzedéknek. Igazságod a magas égig ér, mert hatalmas dolgokat vittél véghez. Van-e hozzád hasonló, Istenem? Sok nyomorúságot és bajt láttattál velem, de újra megelevenítesz, még a föld mélyéből is újra fölhozol engem. Igen nagyjá teszel, hozzám fordulsz és megvigasztalsz. Én is magasztallak hárfával, hűségedért, Istenem. Lantot pengetve éneklek neked, Izrael szentje, újjong az ajkam, ha neked zenghet, lelkem is, amelyet megváltottál. Nyelvem is minden nap emlegeti igazságodat, mert szégyen és gyalázat érte azokat, akik vesztemre törtek. Amen. Milyen lelkesen beszél a zsoltáros arról az Istenről, akit úgy ismert meg, mint aki a bajban mellé áll, a gyászból vigasztalást készít, az ellenségtől oltalmat, fedezéket, olyan lelkesen, olyan nagy örömmel, olyan hálával beszél a zsoltáros erről az Istenről, a mi Istenünkről. Legyünk mi is ilyen lelkesek most, amikor ő hozzá imádságban fordulunk. Urunk, nem biztos, hogy vénségből szólunk hozzád, de köszönjük, hogy megszólíthatunk téged az életünknek bármely állapotából. Te látod azt, hogy vannak itt kisgyermekek is, meg fiatalok, meg felnőttek, meg az élet derekán járók, meg vannak idősek is.
Köszönjük, hogy mindannyian a tieid vagyunk, hogy mindannyiunknak Istenévé akartál lenni Krisztusban. Köszönjük neked, hogy hozzá tartozhatunk. Köszönjük, hogy megmutattad a te hatalmadat az életünknek oly sok pontján. A fiataloknak, a gyermekeknek, akkor, amikor engedted megformáltatni az ő életüket, amikor épségben a világra hoztad őket, amikor olyan gondoskodó családdal vetted őket körül, amelyben lehet nevelkedni, növekedni, amelyben lehet a szeretetet érezni. Köszönjük, hogy azokkal is ott vagy, fiatalokkal is, felnőttekkel is, akiknek megtört valamiért az élete, akár a házasságban, akár az életnek más dolgaiban, jutottak bajba, vagy jutottak kudarcra, te ott vagy, mert nem akarod elhagyni, nem akarod magukra hagyni a tieidet. Köszönjük, hogy most is úgy jöhettünk a templomba, akár erős, bátor léptekkel, akár gyengélkedve, egy erősebb karjába kapaszkodva, hogy te velünk jöttél, hogy mellettünk voltál. Köszönjük, hogy hozzád jöhettünk be a te templomodba, a te házadba. Köszönjük, hogy az otthonainkból is hozzád emelhetjük a szavunkat. Köszönjük neked, hogy hallasz bennünket, hogy látsz minket, hogy velünk vagy, és köszönjük, hogy szeretnéd, ha mi is meghallanánk téged. Urunk, ahhoz, hogy meghalljuk, hogy megértsük a te szavadat, ahhoz nekünk alázatra van szükségünk. Ahhoz nekünk arra van szükségünk újra, hogy felismerjük, kegyelmedben lehet csak meghallanunk mindazt, amit mondasz. Ha elismerjük előtted, hogy szükségünk van az Úr Jézus Krisztusra, aki bocsánatot készített a bűnösök számára. Ha megvalljuk, hogy nekünk erre a kegyelemre, erre a bocsánatra, Krisztusra van szükségünk ma is. Segíts, hogy a te lelked adjon nekünk bátorságot, ilyen alázattal állni most előtted. Téged hatalmasnak látni, bűnbocsátó Istennek, önmagunkat pedig a te megváltott, bűnből kiváltott, megszabadított gyermekeidnek. Köszönjük az elmúlt napoknak, az elmúlt heteknek, az elmúló januárnak feladatait, elvégzett dolgait, örömeit és a próbatételeket is. És köszönjük, hogy mindezzel együtt jöhetünk most hozzád, és lehetünk kíváncsiak ma is arra, hogy mit akarsz nekünk mondani. Kérünk, hogy a te igéddel úgy szólalj meg ma közöttünk, hogy az emberi szavak hadd váljanak hordozóivá a te üzenetednek. Szólítsd meg a szívünket, érintsd meg az értelmünket, és formáld az életünket a te akaratod szerint, de mindig a mi javunkra. Krisztusért kérünk, hallgass meg bennünket. Amen. Ének szóval folytassuk az Isten tiszteletet, és ez alatt, az ének alatt a gyermekeknek arra van lehetősége, hogy átmenjenek a gyermekisten tisztelet foglalkozásaira. Biztos vagyok benne, hogy ma is sok széppel, jóval, örömtelivel készültek a csoportvezetőitek, menjetek bátran, és legyetek együtt ott. Mi pedig maradjunk együtt, és higgyük el, hogy Isten számunkra is készített jó dolgokat, úgyhogy ének szóval az igehirdetésre készüljünk. Amen.
Szeretett gyülekezet, kedves testvérek! Isten igéjét János evangéliumából olvasom, és az ő szent lelkének segítségében bízva az ő üzenetét hirdetni kívánom közöttetek. János evangélium a 8. részéből, az első 11 versből olvasom az igét, egy szerintem sokak számára ismerős történet. A történet maga nem olyan szép, de hiszem, hogy az üzenet, amit megérthetünk, az annál szebb, annál fontosabb lesz. Jézus kiment az olajfák hegyére, de korán reggel ismét megjelent a templomban, és az egész nép hozzá sereglett. Ő pedig leült és tanította őket. Ekkor odavezettek az írástudók és a farizeusok egy asszonyt, akit házasságtörésen értek. Középre állították, és így szóltak Jézushoz: Mester, ezt az asszonyt házasságtörés közben tetten érték. Mózes azt parancsolta nekünk a törvényben, hogy kövezzük meg az ilyeneket. Hát te mit mondasz? Ezt azért mondták, hogy próbára tegyék, és legyen mivel vádolniuk őt. Jézus pedig lehajolt, és ujjával írt a földre. Amikor továbbra is faggatták, felegyenesedett, és ezt mondta nekik: Aki bűntelen közületek, az vessen rá először követ. És lehajolva tovább írt a földre. Azok pedig ezt hallva egymás után kimentek, kezdve a véneken. Egyedül ő meg az asszony maradt ott a középen. Mikor pedig Jézus felegyenesedett, és senkit sem látott az asszonyon kívül, így szólt hozzá: Asszony, hol vannak a vádlóid? Senki sem ítélt el téged. Ő így felelt: Senki, Uram. Jézus pedig ezt mondta neki: Én sem ítéllek el téged, menj el, és mostantól fogva többé ne vétkezz. Amen. Legtöbben, vagy ha nem is mindenki, de sokan ismerjük ezt a történetet. Sokszor hallottuk már, én magam sokszor hivatkozok erre a történetre egy-egy beszélgetésben, vagy akár egy-egy igehirdetésben is. Lehet, hogy egyesek talán egy kicsit már unalmasnak is tartják, hát mindig újra és újra ugyanazt a történetet hallani. Lehet, hogy vannak olyanok is, akiket felháborít ennek a történetnek egy-egy részlete, de tudjátok, ez azért lehetséges, mert egy picit azt érezzük, hogy hát mi úgy kívül maradunk ezen a történeten, mi nem vagyunk ebben érintve. Ott van az az asszony, ott vannak a vádlók, ott van Jézus, megtörtént ez a történet 2000 évvel ezelőtt is, és mi úgy egy kicsit kívülállónak gondoljuk magunkat. De hadd hívjalak meg benneteket most egy ilyen gondolati játékra. Gondoljatok bele, mi lenne, mennyivel más lenne a helyzet, hogyha ott lennénk, ha benne lennénk ebben a történetben. Akár egy lennénk azok közül, akik veszik a bátorságot, veszik a törvénykönyvet, és azt mondják, hogy kérem szépen, már pedig itt olyan dolog történt, amire a törvény rendelkezése egyértelmű, gyűjtjük a követ, hozzuk az elítéltet, és végrehajtjuk az ítéletet. Mert igazságot, mert jogot kell szolgáltatni. Vagy mi lenne, hogyha mi lennénk az, férfiaknak egy kicsit nehezebb most ezt úgy elképzelni, hogy asszonyként ott lenni, de hogyha csak azt mondom, hogy mi lennénk az a hűtlen, az a parázna, akit tetten értek, akit oda cipelnek, oda citálnak, oda ráncigálnak Jézus elé, akinek a bűnét mindenki előtt feltárják, és azt mondják, hogy kérem szépen, amit elkövettél, arra a törvénynek világos rendelkezése van, most pedig következik az ítélet. Vagy elképzelhetjük azt is, hogy milyen lehetett annak a férjnek, feleségnek, akit megcsaltak, aki a hűtlenséget szenvedte el. Milyen lehetne, hogyha kiderülne, hogy a te
házas társad. Elment valaki mással. Nem könnyű magunkat belegondolni ebbe a helyzetbe, bár azt gondolom, hogy a mai világban sajnos sokan élnek át hasonló helyzeteket. Nem is azt kérem most, hogy ebbe a helyzetbe próbáljuk meg magunkat beleképzelni. Inkább arra hívnálak most benneteket, testvérek, hogy gondoljatok bele egy olyan helyzetbe, és talán itt már nincs egyetlen kivétel sem közöttünk. Gondoljatok egy olyan helyzetre, amikor tudomást szereztetek valakinek a bűnösségéről valamilyen dologban. Mondjuk vannak itt még diákok, mert a kisgyermekek kimentek, de a nagyobb gyermekek már itt maradtak, az egyetemisták is gyermekek, én is gyermek vagyok, és hát a legidősebb közülünk is gyermek. Gondoljatok bele, amikor mondjuk egy diák társatokat láttatok dolgozat közben, hogy előveszi a puskát, vagy a tankönyvet, vagy a füzetet, kinyitja, és abból írja ki a helyes választ. A mosolyokból ítélve volt ilyen tapasztalat. Tudomást szereztél valakinek a bűnösségéről. Vagy mondjuk láttad a kollégádat, aki késve érkezett, de hát egy barátjának szólt, és egy barátja már réges-régen becsekkolt helyette, lecsippantotta a csippet, vagy oda tette a olvasóhoz a kártyát, és már a rendszer úgy látta, hogy ő régen bent van a munkahelyen, de tehát ő késett, de a barátja megoldotta helyette. Vagy lehet, hogy láttál valakit, aki nem bánt szépen a feleségével. Csúnyán beszélt vele, rákiabált, vagy megráncigált a gyerekét, amikor nem akart kiszállni, beszállni, vagy nem akart szót fogadni, vagy a boltba éppen hisztisen akart kapaszkodni valamilyen chipses zacskóba, és anya vagy apa morcosan, mérgesen úgy rászólt. És láttad, hogy ez nem jó. Ilyen helyzeteket már talán mindannyian éltünk át. Mit éreztetek? Mit éreztetek akkor, amikor ezt láttátok? Amikor láttad, hogy a másik nem jó úton, nem helyes úton, a bűn útján jár. Éreztél-e vágyat arra, hogy valahogyan igazságot tegyél? Hogy jogszerű következményekkel kelljen szembenéznie annak, aki ilyet elkövetett? Volt-e esetleg olyan, hogy csúnya szó, de hát így tudom mondani, hogy elárultad a másikat? Persze úgy mondják a diákok, beköptél. Hogy elárultad a másikat, hogy szóltál a tanárnak, hogy tanárnő, tanár úr, látok valakit, aki puskázik, aki csal. Vagy szóltál a főnöknek, hogy egyébként XY egész héten késett 1,5 órát, de a haverja becsekkolt helyette. Szóvá tetted-e? Oda léptél-e mondjuk ahhoz az édesanyához, aki a gyermekével nem beszélt szépen? Oda léptél ahhoz a férjhez, ahhoz a férfihoz, aki csúnyán, megalázóan beszélt a párjával, a feleségével, akár mások előtt is? Volt-e, hogy szóvá tetted valakinél, hogy az, amit csinál, ahogyan csinálja, az nem helyes? Ezt is kérdezhetném, volt-e olyan, hogy arra vágytál, hogy utolérje a büntetés? Vagy meg is fordíthatom ezt a kérdést, testvérek, és feltehetem úgy is, hogy vajon voltál-e már te olyan helyzetben, amikor azt remélted, hogy hát, ha nem látod senki. Hát, ha nem tudja meg senki. Voltál-e már te olyan helyzetben, amikor azt remélted, hát, ha nem fogok lebukni. Hát, ha nem derül ki. Hát, ha el lehet titkolni. És ha volt ilyen helyzeted, akkor emlékszel-e arra, hogy mit éreztél, amikor kiderült, hogy láttak? Amikor kiderült, hogy lebuktál? Hogy tudnak arról, hogy mit csináltál? Vajon előálltál és beismerted a tettedet, és azt mondod, hogy bocsánatot kérek, és nem akarok ilyet tenni többet, és megváltozom? Vagy azt vártad, hogy majd a másik is szemet húny a te életednek a rossz dolgai felett? Mert hát egyébként neki is van elég vaj a füle mögött, őt is be lehetne mártani
akármi mással, és azt gondoltad, hogy na, hát ha cinkos társak leszünk. Abban bíztál, hogy nem ér utól az igazság? Hogy mégiscsak titokban maradhat a dolog? Mindegy, testvérek, hogy melyik irányból közelítünk, hogy mi azok felől közelítjük most ezt a történetet, akik az igazságot, a jogot akarják végbevinni, vagy azok vagyunk, akik azt érezzük, hogy hát igen, voltak nekünk is ilyen dolgaink. Mindegy, hogy melyik oldalról közelítünk, de érezzük, hogy ott vagyunk benne ebbe a 2000 éves történetbe. Vagy így, vagy úgy. Nem a Jézus szerepében, hanem vagy annak a szerepében, akit rajta kaptak, vagy annak a szerepében, aki rajta kapott. Valahogyan érintettek vagyunk. Lehet, hogy nem léptél bele valaki más házasságába, és nem léptél ki a sajátodnak a keretei közül, de még az is lehet, hogy igen. Lehet, hogy nem egyforma dolgokat tettünk, nem egyforma dolgokat követünk el, de benne vagyunk ebben a történetben. Csak gondolj bele, hányszor lettél hűtlen nem a házastársadhoz, hanem mondjuk az ígéreteidhez, a kimondott szavaidhoz, a felvállalt dolgaidhoz, az újévi fogadalmaidhoz. Nem vagyunk még nagyon messze az új esztendő első napjaitól. Szokták mondani viccesen, hogy februártól járják konditerembe, mert akkor már úgyis kiüresedik, januárban elfogy az újévi fogadalom lendület, és februártól már csak azok lesznek, akik nem fogadalomból, hanem csak úgy járnak. Hányszor lettünk már hűtlenné az ígéreteinkhez, az elvállalt dolgainkhoz? Hányszor és hányszor vettük már magunkra az ítélő bíró szerepét, amikor mások életének a bukásait láttuk? Hányszor mondtuk már azt, hogy na, ha ez kiderülne, ez is mit kaphatna? És lehet, hogy úgy lettél ítélő bírója valaki másnak, hogy közben a magad életének a dolgai miatt te magad is megérdemelted volna az ítéletet. Szóval itt van ez a régi történet, amit nagyon jól ismerünk, amit lehet, hogy sokszor hallottunk már, és ami mégsem lehet unalmas, mert ez a történet a mi történetünk. Ott vagyunk benne. És ha merünk egy kicsit őszintén odaállni az Isten igéjének a fényébe, akkor ott látjuk magunkat is. Ott látjuk ezt az asszonyt, akin az adott kor törvényei szerint jogos ítéletet lehetett volna végrehajtani. És ott vannak a történetben a magukat igaznak gondoló, és ezért a bírói székbe ültető, közben pedig gyilkos indulattól vezérelt többiek, akik rajta kapják ezt az asszonyt, és úgy gondolják, hogy majd ők helyreállítják az igazságot, majd ők rendet tesznek, majd ők igazabbak lesznek, mint ez a másik. De Jézus szavai alapján nagyon hamar kiderül, hogy ez az asszony és az őt ítélők egy csapatban vannak. Ugyanazon az oldalon állnak. És csak egy valaki van az igazság oldalán. Azt veszem észre, testvérek, ebben a történetben, és engedjétek meg, hogy erre bátorítsalak, hadd legyen üzenetté most mindannyiunk számára ez. Azt veszem észre, hogy ha ezt az asszonyt nem viszik oda Jézus elé, akkor nem éli túl az ő bűnét, akkor a büntetést végrehajtják. Ha nem viszik oda Jézus elé az őt igazságon, az őt számon kérni akaró igazságtevők, az önjelölt ítélet végrehajtók, akkor ez az asszony nem éli túl ezt a napot. És hogyha ezt az asszonyt, ez a sokaság nem cipeli oda Jézus elé, akkor a sokaságnak minden egyes tagja, aki követ ragad, az gyilkossá is lesz ezen a napon. Milyen érdekes, testvérek,
hogy bár azért mennek Jézus elé, mert csapdát akarnak neki állítani, és arra kíváncsiak, hogy na vajon szembe megye Mózes törvényével, az Istentől kapott törvénnyel, hogy ne paráznák, és ugyanaz a törvény mondja ki egyúttal azt is, hogy ne ölj. Vajon szembe megye Jézus, oda viszik, oda ráncigálják ezt a bűnös asszonyt, a többi bűnös Jézus elé, és igazából ez az életüknek a mencsvára. Ez lesz a megoldás. Oda mennek Jézushoz. Azért mennek, hogy törbe csalják őt, de látjátok, hogy mennyivel hatalmasabb az Isten. A testé lett íge, az Úr Jézus Krisztus. Mert mi történik? Hát a bűnös asszony kegyelmet kap, életet nyer, a gyilkos indulatot meg nem követi, cselekedet, nem engedi az Isten ereje, hogy ezek az emberek még nagyobb bűnt tegyenek, mint ami már eddig is ott van a szívükben. Megmenti őket a gyilkosságtól. Hát testvérek, ilyet csak Krisztus tud tenni. Igazságot szolgáltat, de úgy, hogy közben megóvja a bűnös ember életét. Életet ad, kegyelmet ad a bűnösöknek, az asszonynak is, meg a többieknek is. És nem azt mondja Jézus, hogy ugyanez nem számít. Nem azt mondja Jézus ennek az asszonynak, hogy amit te tettél, az semmi. 2000 év múlva tudnád, hogy hányan fogják ezt még megcsinálni ugyanígy. Nem azt mondja Jézus, hogy nem számít ez a bűn. Azt mondja Jézus, hogy nem ítéllek el. Miért nem? Azért, mert én vagyok az igazság. És én hordozom el az ítéletet, ami téged illetne. A te halálod miatt, a te bűnöd miatt én fogok meghalni ott a Golgotai keresztfán. Jézus nem azért engedi el ezt az asszonyt, mert azt mondja, hogy nem számít, seperjük a szőnyeg alá, ne beszélj róla másnak, és ha nem derül ki, ha nem megy híre, akkor nem lesz baj. Jézus azért mondhatja, hogy nem ítéllek el téged, mert magára vállalja az ítéletet. Nem teszi semmivé a törvényt, hanem önmagában fogja betölteni a törvényt. Nem engedi, hogy ezt az asszonyt megöljék, de engedi, hogy őt keresztre feszítsék. Nem engedi azt, hogy ezekből az emberekből ott gyilkos legyen, de a gyilkosaiért, akik a keresztre szegezik, imádkozik. Atyám, bocsáss meg nekik. Mert Krisztus megmenteni jött a bűnösöket. Ennek az asszonynak a megmenekülése, testvérek, esélytelen volt. Erre nem volt emberileg nézve esély, hogy megmeneküljön. Őt csalinak használták, és az ő sorsa nem érdekelte a sokaságot. Ők csak arra voltak kíváncsiak, hogy Jézus beáll-e a kövezők közé, vagy végignézi. Ennek az asszonynak készen volt a halála. De mert odavitték Jézushoz, ezért életet kapott. És mert Jézus elé vitték őt a megölni akarók, ezért ők tiszták maradhattak a gyilkosság vétkétől. Krisztus szavára elkezd tisztulni ennek az asszonynak az élete, és nem mondja az íge, de reménykedhetünk benne, hogy tisztulni kezdett az ítélő bíróknak az élete is. Megérthették, hogy ők pont ugyanazon az oldalon állnak, mint az, akit elítéltek. Aznap megérthette mindenki, aki ott volt Jézusnál, hogy kegyelemre szoruló bűnös. Azért, amit elkövetett, vagy azért, amit a szívében már eltervezett, de az Isten ereje nem engedte végbevinni. Mindegy. Emlékeztek, mit mond Jézus? Azt mondja, nem kell megölni senkit, elég, ha haragszol a másikra. A szívedben már megölted. Hát itt ez történt, ezt az asszonyt már régen a szívükben elintézték. És lehet, hogy a te kezed nem szennyeződött be vérrel, de a szíved vajon hány embernek a haragjától lett szennyessé. Ugyanott állunk mindannyian, testvérek. Mindegy, hogy kiderült már, vagy csak indulati bűnünk volt a szívünkben. De ha Krisztushoz jövünk, akkor
akkor kiderülhet, hogy őrá van szükségünk. A mi menekülési útvonalunk, testvérek, az Úr Jézus Krisztus. Tele van a szívünk indulattal, az életünk ítéletet érdemlő dolgokkal. Néha érezzük is, hogy megérdemelnénk az ítéletet. Kimondjuk mi néha magunk felett is, hogy nem érdemlem én meg az Isten szeretetét, nem érdemlem én meg az Isten jóságát, nem érdemlem én azt se, hogy a házastársam szeressen, vagy hogy a gyerekem szeressen azok után, ahogy beszéltem vele, amit csináltam. Vagy nem érdemlem a szüleim szeretetét. Kamaszkoromban sok olyan gondolatom volt, amit nem szívesen osztanék meg a szüleimmel, hogy mi minden volt az én fejemben is, és lehet, hogy más kamasz is volt így. Nem érdemlem meg. Érezzük sokszor, hogy az ítéletet érdemelnénk meg. Máskor meg azt érezzük, hogy az igazságérzet ott van bennünk, és ezt mindenképpen meg kellene torolni. Ilyet nem tehet senki, és hogyha én lennék a másik helyébe, akkor biztos, hogy, és már tudjuk is mondani az ítéletet. Ma, testvérek, az igéből halljuk meg azt, amire igazán szükségünk van. Halljuk meg, hogy Jézus Krisztusban van megoldás. Jézus nem legyint, nem hagyja figyelmen kívül a vétkeinket, nem lesz cinkos társá, hanem megváltóvá lesz. Életét adta a bűnösökért. Életét adta értünk. Meg akar menteni attól is, amit elkövettél, meg attól is, amit talán nem tettél meg cselekedetben, de a szívedben, a gondolataidban ott volt már. Krisztusra, testvérek, nagyon nagy szükségünk van, mert az indulataink is, meg a tetteink is sokszor életveszélyesek. Önmagunkra nézve, vagy a másik emberre nézve is. De Jézus Krisztussal találkozva mindannyian lehetőséget nyerünk az életre. Hát ne szalasszuk el ezt a lehetőséget. Amen. A 716-os éneket fogjuk énekelni, és amíg ezt az éneket énekeljük, addig csak készíteném Pali testvérem meg Gábor testvérem szívét, hogy egy közös éneket fogunk majd a végén zenélni. Egy kahont kellene behozni, meg a zongorát előkészíteni, majd a záró éneknél. Jó? Meglepetés. Már csak, hogy a pulzus számotok megemelkedjen, mire oda kerülünk. Énekeljük ezt az éneket. Imádkozzunk!
Köszönjük, Úr Jézus, hogy itt lehetünk most is előtted. Köszönjük, hogy nem kellett ide ráncigálni bennünket. Bár megvalljuk most, hogy a te igéd erre megbátorított bennünket, megvalljuk előtted, hogy bizony vannak olyan élethelyzeteink, amikben jó lenne, hogyha valaki megragadná a szívünket, a ruhánkat, a kezünket, és elvinne, kiszakítana abból minket, hogy ne kövessünk el rosszat, hogy ne menjünk bele a bűnbe, hogy ne szennyezzük be azt a fehér ruhát, amit tőled kaptunk a te megváltó véred árán. Köszönjük, hogy előtted lehetünk mindannyian. És köszönjük, hogy belelátsz, belevilágítasz a szívünkbe, és engeded, hogy mi is lássuk, hogy mi az, ami bennünk van. Sokszor lehet, hogy a magunk élete dolgait mások bűnével, mások nyomorúságával akartuk elpalástolni, lettünk így másoknak ítélő bírájává, hogy a mi életünk egy kicsit jobb színben tűnhessen fel. Bocsáss meg, hogyha másikra haraggal, indulattal vagy ítélettel tekintettünk. Te látod azt, hogy sokszor a harag jogos lehet a szívünkben, de kérünk, hogy az indulatot vedd ki, hogy ne akarjunk ártani a másiknak, hogy ne abban lássuk az életünk megoldását, hogyha a másik eltűnne az életből, hogyha nem lenne végre a lábunk alatt, nem állna az utunkban. Segíts, hogy tudjunk imádkozni, még az ellenségeinkért is, azokért is, akik ártottak, vagy ártanak nekünk, akikkel nagyon nehéz. Hadd tudjunk imádkozni, Urunk, mert neked van hatalmad az imádságban megváltoztatni a mi életünket, és megváltoztatni a másikat. Köszönjük neked, hogy ott abban a 2000 évvel ezelőtti történetben életeket mentettél. És úgy tetted ezt, hogy az örök életre akartál menteni. Olyan jó, hogy az asszony megérezhette, amit közülünk is már sokan, mit jelent az, amikor leoldod rólunk a bűnterheket. Olyan sokan megszégyenülve mentek el aznap mellőled, tőled, de lehetőséget kaptak arra, hogy végig gondolják az életüket. Amikor azt mondtad, az vesse az első követ, aki nem bűnös. Végig gondolhatták az életüket, és láthatták akár annak az asszonynak a megváltozott életét. És köszönjük, hogy ma is lehet megváltozott életű embereket látni, akik tőled kaptak ajándékba új életet, és nem a szomorúság kell betöltsön bennünket csupán, hogy jaj, mi meg bűnösök vagyunk, hanem lehet ott a reménység a szívünkben, hogy te a bűnösöket megmenteni jöttél, és mindenkinek, a most megszomorodónak is, a magát elszégyellőnek is tudsz és akarsz is új életet adni. Köszönjük, hogy a te népedet nem szégyenkezésben akarod tartani, hanem azt szeretnéd, hogy láthatóvá legyen rajtunk a te hatalmad, a te dicsőséged, a te bűnöket megbocsátani tudó szereteted, és az az élet, amit te éltél, Úr Jézus, hogy ezt az életet élhessük mi is. Ezért kérünk, hogy védj lakozást a szívünkben, az életünkben, hogy uralkodj a gondolataink felett, hogy formáld a szavainkat, a döntéseinket, a tetteinket. Te látod azt, hogy ebben a mi világunkban milyen sok hűtlenség, milyen sok cserbenhagyás, milyen sok családság történik. Urunk, a te gyógyító erődre van szükségünk, talán még sokkal inkább, mint ott abban a régi történetben. Hisszük, hogy ahogyan akkor tudott a te szavad erőt, bátorságot adni egy másfajta életre, úgy van elég erő, elég hatalom ma is a te igédben, hogy új életet adj mindazoknak, akik meghallják a te szavadat. Nem ítéllek el, eredj és ne vétkezz, élj velem. Köszönjük neked ezt a lehetőséget, Urunk. Köszönjük, hogy vigasztalást készítesz a gyászolóknak. Kérünk, hogy adj gyógyulást azoknak a betegeknek, akiknek ezzel tudod megmutatni a te erődet és hatalmadat. És kérünk, hogy hordozd azoknak a terheit együtt velük, akiknek nem múló betegsége van, akiknek talán ez a betegség is hozzá tartozik az életük keresztjéhez.
Kérünk, hogy légy velük türelmesen, tartogasd őket azon az úton, amelyre elhívtad, amelyen végig akarod vezetni őket. Imádkozunk, Urunk, azokért, akiknek öröme volt, hogy találjanak olyanokra, akik nem elirigylik, nem kárőrvendő módon vannak mellettük, hanem együtt tudnak velük örülni, akik igazán tudnak osztozni az örömben, és akik hajlandóak akár a másik örömét magukra véve megosztani, megsokszorozni az öröm érzetét. Imádkozunk azokért, Urunk, akik nem látják az életük egy-egy helyzetéből a kiutat. Te gyújts világosságot, ragyogtasd fel önmagadat nekik, előttük, hogy megtalálják legalább a következő lépést. Köszönjük, hogy ezt a gyülekezeti közösséget úgy formáltad, hogy abban mindannyiunknak helyet adtál. Áldunk téged azért, mert hívsz bennünket arra, hogy veled éljünk, hogy neked éljünk, és úgy induljunk tovább innen a templomból, hogy már látják rajtunk mások is, hogy mi nem csak a templomba jöttünk, hanem hozzád jöttünk, veled találkoztunk, és veled indulhatunk tovább. Áld meg, kérünk, a mai napunkat, hozd el délután a konfirmációs kisvizsgára készülő fiatalokat, adj bátorságot a szívükbe, segítsd őket, hogy a tudásukról jól tudjanak számot adni. És aztán majd a következő hétnek minden munkájában, minden feladatában erősíts bennünket, és segíts, hogy tudjunk rád figyelve élni az életünk minden egyes napján. Az Úr Jézus Krisztus nevéért kérünk, hogy hallgasd meg a mi imádságunkat. Amen. Gyertek, folytassuk együtt helyünkről felállva az imádságot, úgy, ahogy az Úr Jézus imádkozni tanított. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Foglaljátok el a helyeteket, testvéreim, és hallgassátok meg még a hirdetéseket. Az adakozásra hívom fel először a figyelmeteket, mint ami része az Isten tiszteletünknek. Tudjuk azt, hogy mindenünk, amink van, Istentől van, az is, amit a munkánkkal megkerestünk, hiszen a munkánkhoz az erőt is tőle kaphattuk. Éppen ezért legyünk bátrak az adakozásban. Együttérző szívvel hirdetem a testvéreknek, hogy elhunyt Teski Géza testvérünk, aki rendszeres templomba járó tagja volt gyülekezetünknek, a Margaretta utcán élt, de onnan is ide gyülekezet közösségébe hűségesen járt, 72 esztendőt élt, súlyos betegség után letette az ő földi életét. Temetése február 6-án, pénteken 13 órától lesz Korányi úti ravatalozóból. Isten adjon vigasztalást az ő özvegyének, gyermekeinek, családtagjaiknak. Ma délután 14 órára várjuk a konfirmációra készülő fiatalokat, konfirmációs kisvizsgára, az első fél év anyagáról fognak számot adni, és várom azokat a presbiter testvéreket, akik tudnak segíteni ezen a délutánon a kisvizsga alkalmán. Szerdán 10 órára várjuk a testvéreket a 10 órai alkalmára, csütörtökön 10 órától a babamama kör tagjait hívjuk, várjuk nagy szeretettel, este 18 órától pedig imaórát, gyülekezeti imaórát fogunk tartani. A Biblia óra is azért jött a számra, mert a főgondnok úrral, illetve a presbiterekkel elkezdtünk egy egyeztetést, egy átgondolást, hogy egy gyülekezeti bibliaórát szeretnénk indítani havi egy alkalommal. Ennek a részleteit a következő presbiteri gyűlésen fogjuk egyeztetni, és utána hirdetni is fogjuk a testvéreknek. A presbiteri gyűlésünk február 10-én, kedden lesz 18 órai kezdettel. Kérem szépen a technikus csapatot, hogy egy fotó erejéig még a kijelzőt kapcsoljuk be újra. Mondhatnám tréfásan is, hogy tessenek szíves megtippelni, hogy a
fényképen látható 3 személy közül kicsoda az, aki 102. életévét is elhagyta már. Nem biztos, hogy tippelnénk ennyire. Nagy tiszteletű Szabó Zoltán testvérünk van a kép közepén, akit főgondnok úrral elmentünk és születésnapján a gyülekezet közössége nevében megköszöntöttünk. Nagyon örült a látogatásnak, a találkozásnak, 1 óra hosszát együtt lehettünk közös beszélgetésben, éneklésben, ima közösségben. Zoli bácsi folyamatosan figyeli, nyomon követi a gyülekezetünk életét és imádkozik értünk. Éppen ezért bátorkodtam ezt az engedélyt tőle kérni, hogy egy fényképet hadd mutassunk róla, és átadjuk főgondnok úrral együtt azt a köszöntést és áldás kívánást, amelyet nagy tiszteletű úr a gyülekezetünk közössége számára küldött. Nagyon jó volt így együtt lenni, és hát nem biztos, hogy várni kell a 103. születésnapig, hogy újra találkozzunk. Reménység szerint lesz még találkozási lehetőség. Köszönöm szépen a fényképet. Nyári gyülekezeti táborunkat hirdetem, az idén is májban tervezzük a tábort a Mécses központban, augusztus 15-e és 19-e között. Részletesebb információ, illetve jelentkezési lap az iratterjesztésben itt az asztalon megtalálható. Tessenek szíves bátrak lenni, elvinni, a naptárba beírni, munkahelyen a szabadságot beiratni, vagy kiíratni, és az előleget hozni, és menjünk minél többen, hogy együtt lehessünk, és olyan ajándékokat, áldásokat élhessünk meg, amiket csak úgy lehet, hogyha együtt kelünk, együtt fekszünk, úgy, ahogy ezt egy nyári gyülekezeti közösségi élményben meg lehet élni. Pénteken és szombaton presbiteri hétvégén voltunk a presbiter testvérekkel, 3 nem tudtak az idén sem velünk tartani, betegség, illetve munkahelyi elfoglaltság, családi ügyek miatt, de hiszem azt, hogy Isten lelke egyé formálta a mi közösségünket, nagyon nagy gazdagodást élhettünk meg, és nagyon nagy áldásokkal jöhettünk haza, és szeretnénk ezt majd a testvérekkel is itthon megosztani. Hiszem azt, hogy fogják tapasztalni a testvérek a gyülekezeti életben is azt, hogy milyen az, amikor imádkozó presbiteri csapat áll egy gyülekezet. Hát azt kéne mondani, hogy élén, ott is állunk, meg a gyülekezet körül, meg a gyülekezet mögött. Mindannyian imádságban hordozzuk a gyülekezetünk közösségét. A presbiteri gyűlést hirdettem, volt még valami, amit megvan, eszembe jutott, elfelejtettem fölírni, de eszembe jutott. A házasság hete kapcsán a tavalyi esztendőben is csináltunk már egy olyan programot, amire jelentkezhetnek a házasságban élők házaspárok. A jövő héten vasárnap kézbe lehet venni a feladatsort, amit 1 héten át a házasságban élő házastársak megtehetnek egymásért, ezzel erősítve egy kicsit a kapcsolatot, vagy új oldaláról megélni, megismerni a kapcsolatot vagy a házastársat, és február 15-én vasárnap délután, a délutáni istentiszteleten szeretnénk köszönteni a jubiláns házaspárokat, akik 2025-ben, ott februártól, vagy most 26-ban kerek házassági évfordulót ünnepelnek. Ahhoz, hogy köszönteni tudjuk azokat, akik kerek évfordulót ünnepelnek, az 5-ös is kerek, jó? Tehát az 5, 10, 15, 20, 25, így 5-össével, ez mind kereknek számít. Akik így ünnepelnek, és szeretnének egy áldást kérő igét itt a gyülekezet közösségében elfogadni, akkor azokat kérem, hogy a lelkészi hivatalban jelezzék, adják meg a nevüket, és azt, hogy hanyadik évfordulót ünneplik, hogy együtt közösen is megünnepelhessük. Természetesen erre az alkalomra szabad hívni a családtagokat, a elszármazottakat, leszármazottakat, mindenkit, akit szívesen látnánk ezen az ünnepi alkalmon. Tehát február 8-án, jövő héten elindul ez a programunk, és február 15-én vasárnap 17 óra 30-ra várjuk ide a templomba azokat, akik jubiláns házasok, természetesen a gyülekezet közösségét is nagy szeretettel. Most kérem a zenésztársakat, hogy
jöjjenek ide. A Kahon bent van a gyülekezeti teremben a zongorán, én pedig nem szaladok le a szószékről, de lejövök, hogy a gitárt tudjam kézbe venni, és a záró énekünket együtt fogjuk muzsikálni, zenélni és énekelni. Egy kottát találsz, testvérem, az urasztalán. Áld lelkem Istened, így kezdődik a záró énekünk. És megvárjuk, amíg a dobos behozza a dobot.
Így szól az Úr, ne félj, mert én megváltottalak. A neveden szólítottalak téged. Az enyém vagy. Amen. Áldás békességet, Isten velünk, viszontlátásra.